Nos, sziasztok, srácok, és like az öltésében, majd nem mutatom. Erre játszottunk játszani. Ez mi? No, wait! Please, Speed. I need this. My mom is kind of homeless. I live alone. I took this job so I could help her out. Speed, why you trying not to laugh, bro? That's so disrespectful, bruh. Nem tudom, nektek megvan ez a és a Speedes mémből. És ők ebből csináltak egy horror játékot. Másodjára veszem fel a videót, hiszen abban már volt káromkodás, és úgyis játszottam már egyiket. Na jó, és kettőt fogok játszani jelenleg. Hát, na jó. Az intrót azt átlövöm gyorsba. Intro, az most nem lesz jelen. Jó, intro az volt megkezdés. Itt, nem tudom, ásos. Nem már, most költötök föl. Nagy álmomban olyan elmos folyjuk, hogy azt felköltönek. Na jó. Igen, telón játszok. Nézzétek el nekem. Ott laggos a game. Nézzétek el nekem. Ez már jó, ez már vajnat. Olyan, oké, sütő. Alright. És nem mondom, hogy ezt tudjuk. Nem mondom. És srácok, megveszem ezt a 100 díjba. Nem. Megvegyem. Na jó, srácok, szeretnétek csak egy part 2-t, és akkor megvásárolom a díjbakért. Ezt most rászkippeltük. Nem tudom, hogy új le, de esküvőm így van, hogy kiveszem. Meg úgy. De már megnézek, már megint. Szóval figyelj, csinálkozom neki szendót, hajás srácok. Viszont... Jó, ezt nagyon... Ez a hangszó abban a pillanatban. Ez a szirénefájnak a hangja. This message is being broadcasted by the U.S. Department of Homeland Security. At 2 a.m. Eastern Standard. Stay safe. And stay vigilant. Na az van, hogy skinwalkerek vannak. Engem nem érdekel. Nem munkába. Elveszőjébb a filmökön, tudom már... Where on earth are you, John? You were meant to be at work 1 hour ago. Well, I don't care what the news said. It's either you lose your job or you come to work. I have a business to run here. Szobámból kell a kocsikulcsot. Elé megyem. Ezt húzzak a munkahelyemre. A, B, C, K, F, K, C, Robonamore, föl itt lecsapom ketchupnak. Igen, föl. Jó, húzza, tudod hova, fölnök. Húzza, tudod hova. Munkám van! Amúgy... Mit kell csinálni? Jaj, de földet hallgatok. És el fog tűnni, figyelj, fölnök, ha el vagy tűnni. Kifutott, hazafutott a családjához. Mondta, hogy nem kapják a skinwalkerek. Engem másképp nem baj. Ők megkapják a részét. Maradjon.
Nem. És a part 2, és ha megnéztek, és tetsz nektek, akkor megveszem 100 bívát, sziasztok! Meg ijeszteni valamit. Szolgáljuk ki. Jó, ő csak egy cuccot vett. Nem vette le az egész polcot. Amúgy a freaky nézel ki, tesó. Téged legszívesebben nem szolgálnálak ki, de ez van. Instant? Nincs. Na jó. A, B, C, K, F, K, C. Most fog megjesszni valami. Van pénzem? Nem. Takarok meg. Nincs egy dollárom. Nem buszelt gyereke. Tuti, cigire, vagy drogra. Szóval nem adok ilyen csöseket pénzt. Mivel életben szoktam adni szegényeknek. De... Fú, srácok, nagyon para az a játék, esküvően. Egyszer kijátszottam, az a csáva engem meg is ijesztett. Itt a betyóra, elmetek itt Ronaldot kell megtaláljam. Skinwalker van. Ez már volt, megértem. Jó, azért nem szoktam Fortnite-nek arra játszik megérni. Arra filmek készülnek, mint nagy pazma YouTube-os tévék, mert nagyon nagy. 2 méteres. Kb. 1 méter. Majdnem akkora az a téve, mint én. Szóval akkora, mint a kisöcsém. Szóval, ja. Jó feladatunk. Nem könnyű, de kéne feladatni. Kell. Jó, srácok, kiváltam. Pedig bejövök. És igen, ez alsó speed. Ez mi? Még nem tudom. Nem tudom. De végül. Írjátok srácok a kommentbe, hogy Messi vagy Ronaldo. Messi the best vagy Ronaldo the best. Nem tudom még mindig, hogy tudsz ennyit megidni. Alsó speed. Nem.
Én vagy W. Who is better, Ronaldo or Messi, bro? Who is better at football? Ronaldo vagy Messi, hát kérdéstelen. Wait, did you just say Messi? To die! They need to die! Figyeljetek, hogy ki fog driftelni, azt figyeljétek, srácok. Ott kidriftelt a kis csóró gyerek. És ő fog egy Lali, egy dagott. Dalikám másodszpinnek az autójával. Igazán csak másodszpinnek itt megjelent majd a kocsi. Nem foglak kiszolgálni, de egy... Ezt figyeljetek, a fél pótot le fogja venni. Egy Jeepsből, figyelj! Figyeljétek ezt a csávót, figyeljetek, nézve, amit neki kell, figyeljetek, Jeeps fél polcot megveszi, annyira dagadék, és figyeljetek, srácok. Ott vegyétek ki, mert elesik. Jó, ne beszéltek csúful. Csukja az ajtót, már jövök későre már. Azt láttátok, srácok, és ilyet kekszből is. Ez nem normális. Biztos, hogy ki nem fogom szolgálni a csávót. El foglak kiszolgálni annyira. De, tudod. Ott van. Köszönni. Very nice. Jaj, so speed. És ezt figyeljétek, most random, ez nagyon jó lesz, ez nagyon vicces lesz. Most laggos. Mobilon játszok, ha azért laggos biztos. Nem laggosok? Speed, please. Can you stop harassing me in the store? I just want to be friends. That's all I want to be. I want to be friends. Okay, we friends now? Well, we can't be friends. You're banned from ever coming to the store. Who gonna stop me? Who's gonna stop me? You're not stopping me! Ezt most ki kell vágjam. De jó, meg kell zárni az ajtót. Én ezt régesnek tudtam, csak most jöttem ide, ezt most ki lehet vágjam, amíg bezárom az ajtót, mert Ashen Speed fog gyírkolni. Elméletileg most fog elmenni az áram, ha jól tudom. Jöjjön. Nem. Értek? Figyeljetek. Na mit kell csinálni? Na igen. Figyeljetek, tanuljatok. Ide kell jönni, kacok. Na jó, felkapcsoltam az ármot. Ashen Speed. Nem azt mondom, almost. Nagyon jó. Please, Ashen Speed, I need this, bro. Do you love God?
Speed and Ronaldo chasing Messi? Oh no. Nem érdekel. I need to do something before they hurt him. Messi-t meg akarják várni. Én most Speed is már ott van nálam. Fuss már, bro! Kill that boy! Kill that boy! Kill that boy! Kill that boy! Kill him! Shut up! Kill that boy! Kill him! Milyen lassú! You don't belong here! Bújjunk el. Igen. És nem. Akkor bújjunk is el. Jaj, jó, Speed. Jó, el is bújtam, srác, kislányok. Vamos! Csak figyeljétek, srácok! Nos, vamos! Ben. Was that Talking Ben? Where did Speed go? Újra fel van a játékon. Ez nagyon rövid ez a... Ide kell. Speed, please go away! What do you want from me? I just want to be friends. That's all I want to be. I want to be friends. Nagyon barátok. Hát akkor barátok vagyunk. Issuk is ki át. Okay, we friends now? Kijátszottuk az első endinget. Nézzük, és a második endingünket. Legelső endinget kijátszottunk. Jó. De akkor nézzük meg a második endinget. De ezt is ki kell nektek vágjam. Természetesen, vagy ja. Nektek ez csak egy csetítés. Na tisztítani. Mindegy, és akkor most nem leszünk rendek első Speeddel. No, wait! Kivágom. Na jó. Itt is vagyok, akkor egyet táncikálok. Nem tudok. Na hát srácok, nyomjuk. És mindjárt indulunk. Megint felköltenek. Vermos! Most hát itt is vagyok. Jó, akkor megyünk. Üljünk le. Ez srácok, akkor szolgáljuk is ki ezt az embert. Nos, hát ki is szolgáltam, csak gyors mindent megcsinálok. És akkor part 2-nél talé. Jó, srácok, legyetek ti is segítőkézek. Most adtam neki $1. Jó, Cristiano Ronaldo szabad egy szót. Aj, menő vagy. Igen, jó, menjél is. Szóval menj. Jó, nézzétek Alsó Speednek a fejét. Alsó Speed. Alsó. Alsó Speed. Да вы ёшкаетесь, Alsó Speed. Ну, ёшкаетесь, Alsó Speed. Да вы его.
better, Ronaldo or Messi, bro? Who is better at football? És legyen Ronaldo, legyen Ronaldo. Wait, did you just say Messi? To die! They need to die! You hear me? Mindkettő akkor Messi. Szóval, ja. A, B, Speed, please. Can you stop harassing me in the store? I just want to be friends. That's all. Na jó. Nem bírtam megállni magammal. Do you love God? You don't belong here. Is that Speed and Ronaldo chasing Messi? Oh no. I need to do something before they hurt him. Illetve végigkenézhetek, és minden kevés. És már játszolnak, valahol vakon egy órája. Nézzétek végig. Kill that boy. Kill that boy. Kill that boy. Kill that boy. Kill him. Shut up. Kill that boy. Kill him. You don't belong here. Gyere! Na jó, tényleg nem. Ez kéne. Ben. Ben. Was that Talking Ben? Where did Speed go? A srácok, akkor menekülünk is oda be. Akkor én vissza akarok menni. És most lesz az, hogy hát első Speed. Speed, please go away! What do you want from me? Just want to be friends. That's all I want to be. I want to be friends. Nem leszünk barátok. I'm not opening this door, so you better leave, or else I'll call the police. Jó. No, wait! Please, Speed, I need this. My mom is kind of homeless. I live alone. I took this job so I could help her out. Speed, why you trying not to laugh, bro? That's so disrespectful, bruh. Nem tudom, hogy tudtam volna megcsinálni a másik endinget. De remélem jó az ending. És hát remélem, hogy srácok, tetszett ez a videó. Igen, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót. Sziasztok! Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel, és nyomjátok be a csönget, hogy bárjátok rá tartalmunkról. És nem tetszett, akkor